Szeretnék gratulálni a csapatnak a 2014-15-ös esztendő játékához. Ezüstérmes lett a csapat, 115 gólt lőttünk, 25-öt kaptunk, 40 góllal valószínűleg a gólkirályt is mi adjuk a bajnokságba. Második hely, tehát ezüstérre sikeredett. Nagyszent Jánosnak gratulálok, az ő padja után hosszabb és erősebb. Köszönöm a támogatóknak az idejében a biztatást, a támogatást. Az elnök úrnak, Gajer Zoltánnak nagyon sokat tett a csapatért, de minden támogatónak, aki egy picivel is segítette a munkánkat. Köszönöm én személy szerint családomnak, hogy mellettem áll, hogy véghez vigyem az idei szezont. A serdülőkkel kapcsolatosan azt tudnám mondani, hogy 6. helyezést ért el a csapat, ami jó a győri körzetben, és a serdülők 2-ös fronton álltak helyt, hiszen az ifi csapatot is gyakorlatilag a serdülő játékosok alkották. Még annyit szeretnék mondani, hogy az utánpótlás bázisunk is eléggé stabil, közel 60 utánpótláskorú gyermek labdarúgóval foglalkozunk itt Győrasszonyfán, az U7-től egészen a U16-ig. Mindenkinek jó pihenést kívánok, és nagyon köszönöm az idei évben, hogy ilyen becsülettel helytáltak a győrasszonyfai csapatért.